Sziasztok! Újra itt vagyok, és most nekiállunk Bedwarshozni megint. Csak most nem veszítünk, hanem nyerünk. Valaki már áldást használ, szóval azok már már eltűnt az áldás, már nem használnak. Na, szóval kezdjük is hozzá a Bedwars 1-nél, ha egyáltalán van egy nyitott szerver. Hát nincs, akkor, hogyha nincs, akkor megyünk a lobby. Hoppá, kétszer írtam be. Hoppá, megint elrontottam. Gyakori hiba. Még van hely. Na és itt? Ott már van, ott már van, ott már van. Csak sok időbe telik, mire elkezdődik. Na, szóval itt megállítom egy kicsit a játékot, hogy gyorsabban töltsön, addig is várjatok. Na itt vagyunk, 10 másodperc, meg kellett állítanom a videót, mert szerintem ne lettek volna kíváncsi arra, hogy már sok idő telik és itt még mindig beszélek. Na, kezdjük hozzá, szóval akkor veszünk minden cuccot. Most nem tudok venni koronáért vasat, pedig kellett volna. 4-et elherdálunk. Így. Nem, 2 maradjon. Elég 2. Nálam is van vidi. Na, szóval látszik, hogy vidik vannak itt. Egy barátom is vidizik. Ez hibás blokk. Ez megesik minden. Ó, de nem fér. Így. Úgy. Még lopok vasat, egy párat, 2. Ez nem elég, még egy kell. Ó, hoppá. Ez nem kellett volna. Na, megint valaki használ áldást. De közben nem tudok nagyon beszélni, mert erről nem tudok koncentrálni, de még egy vas kell. Vas kell. Így. Na. Kaja. Kell még. Így. Hát még kell kaja is. Kicsi. Így. Jó, indulhatunk. Na, go harcolni. Kell még. Le kéne tenni egy ládát. De így. Hát, már 2 zöld és 2 sárga van. Jó haladunk. De nem eléggé. Kell még egy pár. Jó. Jó, sok azért nem kell nekünk. Egy láda. Kell egy láda. Taraj, egy vas kell. Ó, köszi. Ezt is elrakjuk. Ide bele. Így. Így. Ne lássa senki. Így.
Így. Így. Várjatok, csak ki kell ide jutnom, de nem bírok. Így. Igen, kijutottam. Hú. Kicsi hiányzott, de... Q. Ctrl Q, Ctrl Q. Így. És ezt kidobjuk. Blitz fedeztlek. Oké. Jó. Akkor lopunk vasat. Még egyet. Kell a vas. Szervezetbe. Ha.